Mind race, time breaks, blind faith, blind slave, find space in a crime place where play talk. Sziasztok! 2026. március vége felé vagyunk. Fűtés, szerelés jön a lakókocsiba, ugyanis mi a tavaszi és az őszi szünetbe is szoktunk a lakókocsival menni, és olyankor már azért akár fagypont alatti hőmérséklet is lehet. Most is ilyen 2-3-4-5 fokokat mutat az előrejelzés. Olyankor már azért éjszaka, ugyan már ezt korábban mondtam, egy ilyen kis elektromos fűtő takaróval szoktuk betakarni magunkat, az 70 wattos fogyasztással tökéletesen megmelegít, de mondjuk reggel meg este, amikor bent vagyunk, felkelünk reggel mondjuk és hideg van, akkor azért nem olyan kellemes, amikor a lakókocsiba bent is néhány fok van csak. Úgyhogy erre az időszakra arra gondoltam, hogy ezt a dízel fűtést fogjuk alkalmazni, és ezt fogom beszerelni most a lakókocsiba, ugyan nem be, mert az a terv, hogy itt alatta kívül fogjuk majd üzemeltetni, és itt alul az egyik pad alatt fogom bevezetni a meleg levegő csövet, és ott a lakókocsi körfűtés rendszerére lesz rákötve, és mindenhol el fogja oszlatni a fűtést. Ebben a videóban azt mutatom meg, hogy ezt hogyan lehet kivitelezni, legalábbis a mi lakókocsinkban hogyan lehet kivitelezni. Lesz padlólemez átfúrás, elektromos szerelés, fűtéscsövek szerelése, meg egyebek. Szerintem érdekes lesz, ilyenkor mindig én is egy kicsit izgulok, mert ugyan kitaláltam már előre, hogy hogyan fogom megcsinálni, meg elvileg minden szükséges dolgot be is szereztem hozzá, de hát azért nagyon ritka az olyan munka, amikor nem jön közbe valami váratlan dolog, úgyhogy meglátjuk, hogy most is hogy sikerül. Remélem, hogy a mai napon sikerül a végére jutnom az egésznek. Tartsatok velem ti is. Itt a lakókocsi alatt, hátul, itt mutatom, itt van egy szellőzőnyílás. Ez egy ilyen műanyagbetétes, műanyagrácsos szellőzőnyílás, és hát arra gondoltam, hogy vagy ezt szedem ki, vagy ide mellé készítek egy másik furatot, és itt a belső pad alatt, ugye itt mennek, majd bentről mutatom a körfűtésnek a fűtéscsövei. Itt, hogyha itt beviszem a padlón keresztül a meleg levegőt, a dízelfűtésnek a meleg levegőjét, akkor itt rá tudom majd bent kötni a körfűtésnek a csöveire, és akkor mindenhova a lakókocsin belül el fog tudni jutni a meleg levegő. Na, itt van ez a hátsó ülőrész, ugye itt van egy ilyen keskenyebb, meg egy szélesebb pad, itt van köztük egy asztal, azt most kiszedtem, meg a párnákat is elszedtem minden, hogy legyen hely, de egyébként itt szoktunk üldögélni, ez az, ami itt az ülős rész a lakókocsiba, a kamera mögött pedig van a francia ágy. A lényeg, hogy ugye ez a lakókocsinak a hátulja itt, és itt ez alatt, a pad alatt van az a szellőző nyílás, amit az előbb mutattam, itt körülbelül a lakókocsi középvonalában, és igazából nem csinálok másik lyukat, ezt fogom felbővíteni valamivel nagyobbra, hogy mert ugye ennek a dízelfűtésnek 90 mm átmérőjű ilyen gégecsöve van, és ahhoz van műanyag csatlakozóm, amit alulra fel fogok tudni szerelni. 83 mm-es ilyen körkivágót találtam itthon, igazából az jobb lesz, mert utána úgyis már csak keskenyebb csővel tudok tovább menni. Na, itt van a padnak a belseje, és akkor itt van az a nyílás, és ez pedig a körfűtésnek a csöve. Hát ugye itt van a konvektor középen a lakókocsiba, és ugye normális esetben úgy van megoldva a fűtés, hogy ez a konvektor hátrafelé belefújja a levegőt, így körbe, mindenhol körbe megy a lakókocsiban egy ilyen gégecső, és az ilyen különböző levegőkifúvó nyílásokon, itt is van egy az ajtón kívül, meg a fürdőben is van egy ott lent, azokon keresztül be tudja fújni a meleg levegőt, meg úgy van, hogy ez a cső, ez itt lyukacsos, látod, itt is van rajta, így gyárilag így ki van luggatva, és ahogy belefújja a konvektor a meleg levegőt, az ide a padnak az aljába bekerül, és itt a pad alatti ilyen réseken pedig
kifújja, és akkor így valójában azokon a befújó nyílásokon, meg a pad alatti, meg az ágy alatti réseken is mindenhol jön befelé a meleg levegő. Ja, és azt még kérdezhetnéd, hogy oké, de akkor ha már ez gyárilag meg van oldva a konvektorral, akkor miért nem azt használjuk? Hát egyrészt, mert tavaly télen elkezdett szarakodni a konvektor, és nem nagyon akart begyulladni, és ugye hát azért ez egy speciális lakóautó konvektor, ezt néhány helyen, ahol ilyennek a szervizeléseivel is foglalkoznak, kevés helyen foglalkoznak ilyen javításával, itt a környékünkön sehol. Másrészt pedig a konvektort üzemeltetni nagyon drága, mert ugyanis tiszta, ilyen acélpalackba töltött tiszta propánnal kell, vagy úgy lehet szabályosan üzemeltetni, és nekem már 2 évvel ezelőtt is egy ilyen propánpalacknak a töltetése Budaörsön 20 000 forintba került, valószínűleg azóta még ez drágult, és hogyha azt használja az ember, akkor azért az egy hétnyi fűtés alatt simán ki tud fogyni, tehát baromi drága üzemeltetni, és ráadásul hozzá az üzemanyagot nagyon, azt is kevés helyen lehet töltetni, én itt a mi környékünkön nem találtam, ezért kellett Budaörsre mennem. Dízelt meg ugye bárhol, bármilyen benzinkúton lehet venni. Szóval na, elég sok érv szól amellett, hogy inkább egy ilyen dízelfűtést használjunk. Úgyhogy ezért döntöttem úgy, hogy ezt a kis átalakítást elvégzem a lakókocsin, ami ahhoz kell, hogy ez így működni tudjon. Azért az már milyen, hogy ez a műanyag betét, itt csavaroknak vannak kiképezve a hely, de nem úgy csavarozták ide, hanem ilyen tűzőkapcsot nyomtak bele. Hát oké, hogy ez gyorsabb, meg végül is ez már egy több mint 20 éves lakókocsi, és tulajdonképpen kibírta, de hát na, azért az milyen dolog ez már. Na, hát itt van a körkivágó, de az a baj, erre persze gondolhattam volna már előtte is, hogy ugye ez úgy működik, hogy itt a közepén van egy fúrószer, ugye az jobban kilóg, és azzal előfúrsz, és azután pozícionálja és egy helybe tartja a körkivágót, de így, hogy ugye már megvan itt egy lyuk, így nem tudunk egyszerűen egy helyben maradni, mert így el akar táncolni a körkivágó, mert hogy ugye a furat nincs meg középen. Úgyhogy mégis inkább ezt az eredeti szellőző vigyót visszarakom. Én csavarokkal fogom rögzíteni a helyén, alulról majd visszatömítem egy ilyen rugalmas ragasztóval, és mégiscsak ide mellé készítek inkább egy másik furatot, mert egyszerűen ide nem tudom normálisan megcsinálni. Viszont így akkor egy kicsit errébb is hozhatom, és akkor mondjuk ide. Na, és mivel ugye ez nem elég vastag, hogy átérje a teljes padlólemezt, ezért alulról is kell fölfelé fúrni vele, de mivel ugye ez a fúró, ez viszont már átért a padlólemezen, a központi lyuk, központi furat az megvan, tehát tudok alulról ugyanoda fúrni. Brain twist like corks, I talk sharp.
Park thoughts and short forks. Cash rules, fast moves, glass views, bad news. Wrapped in tattoos, I flip bird, come now. Na bassza meg, pont sikerült egy ilyen lécet keresztbe vágni. Egy ilyen merevítő lécet. Na mindegy, remélem, hogy ez nem befolyásolja a szerkezet merevségét. És itt meg tudom mutatni, hogy alul fölül, nem tudom mennyire látszik, itt alul van egy ilyen vékony rétegelt lemez, fölötte van egy ilyen kicsit vastagabb anyag, itt fölül egy egészen vastag, kb. 8-10 mm-es rétegelt lemez. Itt léc merevítés, és egyébként meg a belsejébe ilyen hungarocell van a két anyag között. Ez egy, összesen ez az egész egy olyan körülbelül 35, maximum 40 mm vastagságú ez az egész panel, és egyébként a lakókocsinak a fala is ehhez hasonló szerkezetű. Na, itt van, kifúrtam, és akkor az az elképzelésem, ugye ez a 90 mm-es átmérőjű befújó cső, ez volt ehhez a dízelfűtőhöz. Erről ezt a részt leszedve, ezt a csatlakozó részt fogom alulra felcsavarozni, és akkor erre a dízelfűtőnek a meleg levegő csöve rájön. Van egy másik ilyen, ez 75 mm-es átmérőjű, ez a korábbi dízelfűtőmnek, ami a műhelyben van, annak a befújója, de ahhoz nem használtam fel. És akkor ezt fogom ide belülre felcsavarozni, és akkor itt már ugye egy átmérő szűkítést csináltunk, mert ez 90, ez 83, a furat, ez pedig 75, és ezzel a 75 mm-es csővel fogom csövet fogom ide rátenni, és ide pedig betoldom ezt a T alakú elosztót, ez egy 60 mm átmérőjű cső, tehát végső soron erre kell leszűkíteni, de a lehető legrövidebb szakaszon akarom, hogy szűk legyen, mert ott ugye nagyon felgyorsul a levegő, nem akarom, hogy az a nagy szűkítés ellenállást generáljon, ne tudjon jól befújni, tehát valójában ezt a 75 mm-es csövet fogom ugye erre rátenni, és akkor így belevágva leszűkíteni erre, hogy itt csak a legvégén szűküljön le erre a 60 mm-re, és akkor így fog két irányba belefújni ide a körfűtés rendszerbe. Ez az elképzelésem, és hát persze ilyen fémbilincsekkel fogjuk mindenhol hozzá rögzíteni ezeket a csöveket az idomokhoz. De mivel mindkettőnek van egy ilyen pereme, ami nekünk felesleges, ugye így akarjuk rácsavarozni a felületre, ezért ez a felfelé kilógó perem, ez felesleges, úgyhogy ezt most levágom. Literate, sick with it. Write prescriptions with diction infinite. Pen bleed metaphors. Let it soar. Every bar double back like cellar door. Speed talk, tongue lock, lungs burn. I turn phrases into face shift. Sunburst, syntax, stretch, flex, text, next level. I bevel words like metal under stress, pressure, man. Na, itt van a kisebbik, ami belülre kerül. Látod, itt levágtam és le is csiszoltam ezt a peremet. 3 csavarral fogom rögzíteni, de nem csak csavarokkal, hanem vettem egy ilyen Pattex All for One, vagy One for All univerzál ragasztó és tömítőanyagot. Már csak azért is, mert ennek az üregnek a belsejét, ezt a fát és a hungarocelt is be akarom kenni ezzel az anyaggal. Ugye ez a nedvesség ellen is szigetel, és ráadásul itt mellette se fog tudni kifújni, hogyha itt körbe ezt is bekenem, ahol ez ide érintkezik a padlóhoz, meg majd alulról is ugyanígy ilyen ragasztó tömítő anyaggal fogjuk felrakni ugye ezt a nagyobb karikát, és erre a
ragasztóanyagra azt írja a tobusán, azt írják, hogy ne kerüljön bőrre, úgyhogy gumikesztyűbe fogom kezelni, és akkor egyrészt ide körbe nyomjuk, hogy mindenhol körbe tömítse majd. De először itt bekenem a belső felületét ennek a kifúrt résznek. Mind split, rhyme drip, time slip, I trip syllables, I find grit. No pause clause, all cause chaos. I saw laws bend when the jaw lost patience. I stack meaning, crack scheme. Each line got a shadow twin still breathing. Pulling every weight shift, base it. I flip checkmate in the mate check. Quick, fast math, half truths, pass fast. Words cut corners like hatchbacks. I speak keys, lock doors, code switch. From pros to blows with no glitch. Brain spars, bar dogs, heart rate, accelerate, thought state, not late. I lace, homonyms, clone synonyms. Throw time flies at the clock, then imprison them. Double-edged language, grammatic damage. Sentence of two ways like bilingual traffic. Meaningful, overlap, reload. Every word wear two coats like a payload. Speed spiral, vowel rifle. I 5 vowels through consonant cycles. No hook bait, just wordplay fray. 8 bars feel like 38. I don't rap slow. I don't rap slow. Most jön az, hogy elvágom ezt a csövet, és akkor beletoljuk ezt a T-elosztót. Hát ugye egy akkora, egy ekkora darabot kell kivágni belőle. Ez ilyen papírszerű anyagból van. Nagyon jó. Azt még nem döntöttem el, hogy hogyan kell majd leállni, hogy milyen ívbe tudom ide hajtani a csövet. Úgyhogy most még nem húzom meg a bilincseket. És akkor itt van ebből a 75 mm-es csőből egy darab, ez ugye ide rájön, és a másik felét meg azt találtam ki, hogy látod, itt csináltam egy ilyen körülbelül 7-8 cm hosszú bevágást, és így össze tudom nyomni, össze tudom szűkíteni, és akkor így rá fog menni oda a 60 mm-esre, ez pedig ide a 75-re, és akkor csak egészen idáig 75 mm-be jön, és csak itt a legvégén itt szűkül össze erre a 60-ra, és talán így áramlás szempontjából nem lesz rossz, hogy ott bejön a 90, itt a padlón keresztül ugye két kisebb lépcsőben szűkül le a 75-re, és itt a legvégén a 60-ra. Nem, szerintem az rosszabb lenne, hogyha valahol egy nagyobb lépcsőbe szűkülne össze, ott lehet, hogy mit tudom én, az áramlásnak kevésbé tenne jót. Szerintem talán így, nem értek hozzá, nem vagyok áramlástani szakember, de így dilettánsként azt gondoltam, hogy ha így több lépcsőbe és csak a legvégén szűkül be, talán így lesz a legjobb. És akkor ezeket ide rögzítjük. Ugye itt van
egyszer. Ez a bilincseket nem szabad elfelejteni. Rátenni. Mind gym, windmill spin, iron lines before you begin. I'm no breath check, chest high, still glide. Ride syntax, sideways, skid wide. I finish sentences, mid sentence, lead a sentence, suspended, intended. Na, így. Stabil, mindegyik bilincset fixre meghúztam, és egyébként azt meg, hogy itt ennél a vágásnál, ahol ugye itt össze szűkítettem, itt ne fújjon ki. Most egyébként ránézésre itt nincs rés, de hogy ne fújjon ki, ide a vágáshoz is kenek még egy kicsi ilyen tömítő ragasztóanyagot, és akkor a biztonság kedvéért, és akkor itt sem fog kifújni a meleg levegő, bár egyébként, hogyha valamennyi esetleg itt kijön, az nem különösebben baj, hiszen amúgy is ugye itt ezen a csövön lyukak vannak, tehát valamennyi levegő amúgy is ide a pad belsejébe kerül, hiszen direkt így van kiképezve ez a körfűtési rendszer. Na és az áram kérdése, ugye egy ilyen dízelfűtőnek 12 volt kell, lehet 230 voltról is adapterrel üzemeltetni, de közvetlenül 12 voltról is. Ezért innen a napelemes töltésvezérlőnek a kimenetéről elvittem egy kábelt itt lent a szekrény alatt, a fal mellett végig oda a pad alá. Ott elmegy szépen lent a földön, egészen idáig, és akkor itt ezen a rácsos szellőzőn kidugtam, és mindjárt mutatom, kívül egy kis Anderson csatlakozót raktam rá. Itt van ezen a rácsos szellőzőn kijön, és egyrészt ez azért nem lesz így probléma, mert menet közben erre majd így fel tudom húzni bentről a kábelt, és akkor itt ez a kis csatlakozó ugye nem lóg ki, de másrészt meg főleg azért, mert a töltésvezérlőnek a kimenetén nincsen állandóan áram, hanem csak olyankor, amikor bekapcsoljuk, tehát amikor bent vagyunk, álló helyzetben van a lakókocsi és használjuk. Amikor viszont megyünk az autóval, és mondjuk eső, víz vagy valami érhetné ezt a csatlakozót, olyankor a töltésvezérlő kimenete le van kapcsolva, tehát nem okoz majd problémát, de akár valami kis nejlon zacskóba vagy ilyesmibe be is lehet csomagolni. És így a dízelfűtőnek a kábelére, amin egyébként két ilyen kis saru volt, arra szintén raktam egy ilyen Anderson csatlakozót, és akkor így ide be lehet dugni. Ide. Ebbe a kis csatlakozóba, és így már is kap megfelelő áramot. A kijelzőn látszik is, hogy életre kelt. Na és mindjárt jön a végső összeszerelés és a próba, hiszen természetesen mielőtt elindulunk itthonról az első utazásra, azért megjáratom a gépet, hogy kiderüljön, hogy minden oké-e. De előbb még azt megmutatom, hogy vettem hozzá egy extra légszűrőt, gyárilag egy ilyen kis henger alakú lyukacsos, hát egy ilyen műanyag dobozka van hozzá, ennek a belsejében nincs semmi, és körülbelül ilyen 2 mm-es lyukak vannak rajta, hát ez körülbelül csak arra jó, hogy a bogarak ne tudjanak belemenni. Viszont én vettem helyette egy ilyet az AliExpressről. Ez, amint látod, jóval nagyobb, és abban is különbözik, hogy a belsejében szivacs, kétféle szivacs van, mindjárt meg is mutatom. Szétpattintható körben. Na, nyíj ki. Agyni. Na, és akkor kétféle szivacs van benne. Ezen az oldalon itt jön be a levegő, itt egy ilyen nagyobb lyukú, és akkor itt pedig egy ilyen kis labirintusszerű részen megy tovább, itt pedig egy ilyen kisebb lyukú szivacs van benne. Egyébként nem tökéletes
a záródása, itt egy kicsit mellette is van egy kis hely, de az biztos, hogy ennél a fajta megoldásnál nagyobb hatékonysággal fogja megszűrni a gépbe bemenő, az égéstérbe bejutó levegőt, ez az égéstérnek a levegőjét szűri, és ráadásul, mivel ez egy ilyen műanyagházas gép, gyakorlatilag olyan, mint a neve is az, hogy toolbox, egy ilyen műanyag doboza van, ezért ide az oldalára, most még nincsen benne üzemanyag, ide az oldalára 2 darab ilyen önfúró csavarral így felfúrom, és akkor itt gyakorlatilag a gépnek a részét fogja innentől kezdve képezni. Ja, természetesen megnéztem, hogy itt belül nincs semmi olyasmi, ami útba lenne a csavarnak. Elvileg semmit nem fogok átlyukasztani. Remélem. Na, és akkor ide jön a gépnek az elejére. Itt megy be a levegő, az égéshez szükséges levegő. Mert ugye ezeknek a gépeknek mindig, ezt néhányan nem biztos, hogy tudják, hogy teljesen 2 külön kör van, 2 külön levegőkör van. Az egyik az égéstérbe beszívott levegő, ami azután hátul a kipufogón távozik. A másik pedig itt ezen a nagy részen beszívott levegő, amit felmelegít a gép, és azt fújja be a beltérbe, és annak semmi köze az égéstérhez, ezért ugye abban nincsenek füstgázok, meg ilyesmi. Persze ilyen esetben, amikor ugye kint van a gép, akkor, mert ugye a műhelyben úgy van, hogy bent van a gép, de a falon keresztül szívja az égéshez a levegőt, és a kipufogó is kimegy, és akkor a füstgáz kint van, a beltéri levegőt, amit melegít, azt meg bentről szívja, és úgy keringeti, és úgy ugye semmilyen füstgáz nem tud a felmelegített levegőbe jutni, így, hogy az egész gép kint lesz, így ugye azért valamekkora esély van rá, hiszen ugyan a gép hátulján van a kipufogó és a felmelegítendő és a beltérbe befújandó levegőt, azt viszont az elején szívja be, de azért mégis, mivel itt ezek mondjuk egy 1 méter távolságban vannak egymástól, így valamennyi esély van rá, hogy a levegővel keveredve valamennyi füstgáz bejuthat, majd ezt meglátjuk, nyilván érdemes úgy szélirányba úgy állítani a gépet, hogy elfelé fújja a füstöt, vagy majd meglátjuk, lehet, hogy mert ilyenhez létezik jóval hosszabb kipufogó cső is, és akkor azt jobban messzebbre elvezetni, ezt majd még meglátjuk. Most minden esetre így beállítom ide a gépet, ugye ide felraktam már a lakókocsi aljára felszerelt 90 mm-es csatlakozóra ennek a csőnek az egyik végét, ide a másik vége rájön a gépnek a hátuljára, ugye ezen fújja befelé a felmelegítendő levegőt, és itt pedig ez pedig a kipufogó cső, amit pedig most úgy szerelek fel, aztán majd meglátjuk, hogy így jó lesz-e, hogy így, látod, így egy kicsit a talajhoz sincs nagyon közel, és így felfelé áll, és így elvileg semmit nem fog tudni felgyújtani, mert hát azért a kipufogó eléggé fel tud forrósodni. Azt is azért fontos hozzátenni, hogy ahogy mondtam az videó elején, ezt mi nem akarjuk éjszaka működtetni, amikor alszunk, hanem csak reggel, meg este lefekvés előtt, amikor ébren vagyunk, mert éjjel be tudunk takarozni, akkor nem fázunk, csak amikor hideg van reggel, meg este, és bent vagyunk a lakókocsiba, akkor akarunk vele fűteni, és olyankor ugye tudjuk felügyelni, tehát nem fog tudni problémát okozni
a kipufogó, nyilván arra figyelni kell. Van egyébként olyan ilyen tűzálló anyagból lévő ilyen kevláros hegesztő takaróm, lehet, hogy azt elvisszük majd magunkkal, és akkor ide a gép alá rakom, és akkor még véletlenül sem tud tüzet okozni a kipufogó. Ezt majd még meglátjuk, de hogyha még olyan terület van, mondjuk egy aszfaltos vagy betonos parkoló, vagy ilyesmi, ott meg ugye ilyen probléma fel sem merül. Na nézzük, rakok bele dízelt, és akkor elindítjuk. Ja igen, még itt az elektromos csatlakozás. Úgy, és akkor így most tulajdonképpen úgy csatlakoztatva van, ahogy már működtetni lehet majd. Hey, yo, Jim, man, why don't you get on kick some of that? You know how you do it, man. Na. És akkor induljon a menet. Elvileg minden oké. 1-2 perc múlva már bent jönni fog a meleg, ha mindent jól csináltunk. Na most már nem tudom mennyire hallatszik, ennek halkabb a szivattyúja, mint annak, ami a műhelyben van. Ez már egy modernebb gép, de most elkezdett kattogni a szivattyú, és most indul be a fűtés, a meleg levegő készítés. Na hát kb. 2 perc telt el, és nem tudom mennyire hallatszik, azért hallatszik valamennyire, hogy fúj, a kattogás nem hallatszik egyáltalán, és itt a cső már eléggé meleg, itt ezen a csőnek a lyukain is érezni, hogy jön a meleg, meg itt ezen a befújó nyíláson is teljesen szuperül tolja be a meleget. Ugye ezek a nyílások olyanok, hogy így le lehet zárni, mert egyébként itt szokott feküdni a kutya, az egyik kutya itt alszik az asztal alatt, amikor a lakókocsival utazunk, hogy mondjuk ide rá közvetlenül ne fújjon, de majd mindegy, átköltözik egy másik oldalra. Na, úgyhogy tök jó, meg még arra vagyok kíváncsi, hogy esetleg ilyen dízel szagot fújja be, de itt a befújt levegőn én nem érzek egyáltalán dízelfüst szagot, úgyhogy igazából jónak tűnik a dolog teljesen. És még az is tök jó, hogy mivel ugye a körfűtés úgy működik, hogy a konvektor fújja saját magán keresztül beszívott levegőt bele abba a csőrendszerbe, meg a kifújó nyílásokba, amiben most ugye a dízelfűtő is, ezért tulajdonképpen ez most fordítva működik, tehát most a konvektor is egyfajta radiátorként működik, és ezen is keresztül jön a csővezetékbe befújt meleg levegőből valamennyi, nem túl erősen, de így érezni, hogy ezen keresztül is így jön kifelé a meleg levegő. Úgyhogy valójában tök jól bevált az, amit gondoltam, az, hogy így belefújjuk a körfűtésbe a dízelfűtőnek a melegét, az valójában az egész lakókocsiba egy ilyen általános meleget fog adni, mert ugye nem csak egy befújó nyíláson fújjuk be. Én csomó olyan videót láttam a neten, ahol dízelfűtőket úgy szerelnek be lakóautóba meg lakókocsiba, hogy csak egy, tehát nem a körfűtésre szerelik rá, hanem külön annak egy befújó nyílást csinálnak, de akkor az csak egyetlen egy helyen fújja be a meleget, így meg valójában mindenhol egyforma meleget fog tudni csinálni a lakókocsiba. Az ágy alatt is van ilyen juggatott cső, és ott is majd szépen így tud szivárogni a meleg levegő. És hát ugye ez a fűtő olyan, hogy távirányítója is van, meg telefonos applikációról is vezérelhető, tehát nagyon szuperül meg tudjuk majd csinálni, hogy reggel mielőtt felkelünk az ágyból, előtte a távirányítóval szépen benyomom, és mire felkelünk addigra simán befűti, és ott bent jó meleg lesz, és nem kell majd fagyoskodni. Már előre várom az első éles tesztet, most a tavaszi szünetbe megyünk, még nem döntöttük el, hogy hova. Hogyha esetleg még nem láttad, akkor erről a dízelfűtőről van is videó külön. Berakom ide a linkjét, itt meg tudod nézni. Ja igen, és hogy ott a furaton, amit kifúrtam a lakókocsi alját, mitől nem fognak bemenni a bogarak, meg a nedvesség esetleg menet közben, amikor ugye nincs rákötve a fűtő, hát azért igazából azt találtam ki, hogy
azzal a bilincsel, ami most a csövet fogja oda, azzal valami erősebb fóliát oda fogatok, így ráfogatok, és azzal úgymond lezárom azt a nyílást. Ugye arra az alulról felszerelt csőre a bilincsel ráfogatok egy darab fóliát, és így le lesz zárva a nyílás, és akkor így se bogarak, se semmi nem fog bemenni olyankor, amikor nincs rákötve a fűtő. Egyelőre pontosan úgy működik, ahogy én reméltem, hogy fog. Remélem, hogy tudtam hasznosat mutatni nektek ebben a videóban. Hogyha igen, akkor szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, mert ilyen lakókocsi szerelős, meg lakókocsis utazásos videók is jönnek a jövőben is, meg még egy csomó minden más is. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! It's a trip, people don't even believe we're together right now. But tell your story, you know, the one I like, say it for me. Yeah. Wait. Did I light it already?